Először is elkészítem az anyagot, amivel a terráriumot majd fogom színezni. Erre én most ezt az Ice Color nevezetű képet fogom felhasználni. Ezt társítom a Gimppel. Hát ennek is egész jó színe van végül is. Tehát azt teszem ezzel, az Ice képemmel, jobb gombbal tintok, megnézem a réteget, és ebből az átlátszóságot és a színből alfa megoldást használom. Lehet még ezen bizonyos dolgokat állítgatni, mennyire legyen ez erős, mennyire legyenek az átlátszóságok megcsinálva. Hát én úgy gondolom, hogy eléggé legyen átlátszó. Azokat a foltokat csak olyan nyomelemeknek hagyom meg. Leokézom, és ezt exportálom másként. Ezt előre létrehozott könyvtáramba fogom helyezni. Most én a normálban is megcsinálom ugyanezt, és még ezzel is. Ezzel az anyagokat elkészítettem. Jöhet a blender. Annyit csinálok, hogy megduplázom, elforgatom, mozgatom fölfele, megduplázom ezt is, az egyiket elhúzom erre, a másikat elhúzom erre, figyelni kell azért a viszonylag pontos illesztésre. Létrehozok egy új kockát, mindegy, mert majd át tudom méretezni. Még mindig egy kicsit nagy. Hát szerintem ezzel már nem vacakolok többet, hanem ezt is megkettőzöm. Áthiszem a túloldalra. Ez megvan, akkor összeset kijelölöm.
Ha megnyomom az A betűt, az meg is történik. Adok hozzá alapszínt. Image texture. Megnyitás. Megkeresem az anyagomat, és itt ezt a color nevezetűt hozzáadom. Ide kattintva láthatom is. Meg azt is, hogy nem adtam hozzá mindegyikhez, úgyhogy akkor ezeket külön kell csinálni. Persze, mert nem egyesítettem. Jáj! Megint A betű, jobb gomb, és itt van egy egyesítés. Most már akkor sem tudok mit csinálni. Ez így jelenleg egy doboz. Úgyhogy én ezt most exportálom. FBX formátumba. Természetesen ugyanoda. Most jöhet ez. Hozzáadás, import 3D modell. Hát ez már így megfelel nekem. Ugye természetesen nem box lesz, hanem poligon, bele lehessen helyezni dolgokat. Az anyagoknál átlátszónak kell lennie. Már így ez így nem tudom mennyire átlátszó. Nem kell két oldalúnak lennie. Akkor normál. Ha nem elég átlátszó az anyagunk, akkor még mindig módosíthatunk rajta. Hát ugye nem nagyon lett átlátszó. Még úgy is készíthetünk magunknak anyagot, hogy egyszerűen ezt kitöröljük innen. Tehát kitörlöm. Kitalálok egy földes alapszínt. Kötek rá pöttyöket.
Ingol alta. Nézzük meg, hogy mi jön. Hát ilyen érdekes színe lett. Akkor most lehet próbálkozni. Hát nem. Ez az, megvan. Íme, a tökéletes terráriumunk. Ezzel nem is kell más csinálni. Így, ezzel elég van. Ez inkább egy márványdoboz. Ez mint a hálósa, valamilyen. Itt azért lehet sejteni, hogy van üveg. És akkor megteltem azt, hogy teszek bele ilyen kis növénykét. Nyilván le kell csökkenteni a méretét. Még egyet. Ennek is ezt a méretet. Valamint százalék. Nézzünk, hogy állaptál. Akkor ekkora lesz. Akkor nézzük.